A mai meditáció során messzire utazunk. A cél a teljes kikapcsolódás mellett 7 csakránk megtisztítása, amely általános testi-lelki energia növekedéssel jár. Készülj fel hát erre a varázslatos utazásra, és tarts velem! Helyezkedj el kényelmesen. Ha módodban áll, feküdj le, vagy dőlj hátra. A fejed alá tégy puha párnát. A lábaidat polcold fel. Ha jól esik, teríts magadra egy puha takarót. Hunyd be a szemeidet, és kezdj el befelé figyelni. Csak magadra és a légzésedre figyelj. Nem zavar most semmi. Mélyen beszívod a levegőt, majd lassan kifújod. Beszívod a levegőt, majd kifújod. Kiengeded a feszültséget egész testedből. Tudatosan fejed tetejétől egészen a talpadig ellazítod minden izmodat. Elernyednek az arcizmaid, a végtagjaid, a vállat. Megpihen a tested. Egyre jobban érzed magad. Béke és harmónia vesz körül. Csak lélegezz jó mélyen, és érezd, hogy a tökéletes ellazultság állapotában vagy. Csak önmagadra figyelsz. Most te vagy a fontos. Ahogy jó mélyen lélegzel, a lelki szemeid előtt megjelenik egy egész egyszerű fa ajtó, fekete, öntött vas kilincsel. Sétálj oda, kérlek, és nyisd ki ezt az ajtót. Mögötte egy csiga lépcsőt találsz, amely hosszasan vezet a mélybe. Arra kérlek, hogy indulj el a fa lépcsőkön lefelé. Érezd a meztelen talpad alatt a fa lépcsők finom erezetét. Simítsd végig kezeddel a körfalon végigfutó fakapaszkodót. Halvány sárga kis lámpák segítenek tájékozódni a fél homályban. Neked csak annyi dolgod van, sétálj szépen lefelé. Egyre lejjebb és lejjebb lépkedsz. Egyre mélyebbre. Még mindig mész, csak lefelé. És rövidesen megérkezel a lépcső legaljára. Látni fogod, hogy itt egy újabb fa ajtó áll. Virágillatot érzel, pedig az ajtó még zárva van. Arra kérlek, hogy nyisd ki az ajtót. És odakintről egy rózsaszínbe burkolódzó ligetet látsz.
A liget gyepe halvány ezüstzöld. A cseresznyefák illata bódító. A fák koronái összeérnek. Alattuk fehér homokkal felszórt út vezet. Rálépsz erre az útra. Enyhén süppedős, kellemesen langyos homok ez, ami szinte masszírozza a talpad meridiánjait, ahogy elindulsz a fák között. Egyre csak gyönyörködsz a hatalmas, ünneplőbe öltözött, virágzó cseresznyefákon, és mélyen magadba szívott finom virágillatukat. Hosszasan sétálsz a fák között, és vidáman nézed a magasból olykor alápergő rózsaszín virágszirmokat, amelyek beterítik a hajadat, és foltokban megszínezik a fehér homokot. Lassan a liget széléhez közeledsz. Nézd csak! Egy bambusz kosarat veszel észre, és ösztönösen tudod, hogy mi a dolgod. A földről finoman felmarkolsz egy jókora marék virágszirmot, és a liget szélére sétálsz. A lábad alatt meredély és vége láthatatlan erdők. A távolban kék hegyek, mögöttük a felkelő nap sápadt, símogató fénye. Enyhe szellő fújdogál. A virágszirmokba markolsz, és kimondod. Elfogadom a hibáimat és a tetteimet. Nem okolom értük magam. Nem bántom magam azért, amit eddigi életeimben tettem. Igyekszem napról napra jobb emberré válni. De nincs szükségem arra, hogy másokkal versenyezzek, vagy másoknak megfeleljek. Elengedem az engem megbetegítő stresszt, feszültséget, az állandó félelmet, és magamba szívom az éltető energiát. A felkelő nap vörös, gyógyító fényét. Befogadom ezt a gyógyító energiát. A rózsaszín virágszirmokba markolsz, és elengeded őket a lanyha szélben. Látod, ahogy a légáramlatok tova viszik őket a hegyek felé, és érzed, ahogy megkönnyebbül a tested, lelked. Leteszed a kosarat, és tenyereidet az alhasadra tapasztod. A gyökércsakrádra koncentrálsz. Érzed, ahogy a belőle áradó piros fény erősödik, energiával, erővel tölt fel. Te pedig egyre jobban érzed magad. Hálát adsz a Jóistennek a gyógyulásodért, és még utoljára megfürdeted az arcod a felkelő nap vöröses fényében. Végy egy jó mély lélegzetet, és ahogy kifújod a levegőt, már indulsz is tovább, a fehér, homokos ösvényen. A cseresznyefákat
kisebb-nagyobb, formára nyírt buxusok, gömbformájú örökzöldek váltják fel. Majd feltűnik előtted egy kis íves híd, amely egy csermely felett vezet át, egy jókora, piros oszlopos kapuhoz. A kapu jobb és bal oldalán két-két oszlopot látsz, tetejüket pedig egy íves gerenda fogja át. Jó érzés áthaladni a piros kapun. Érzed, hogy új területre érkezel. A híd túloldalán apró szemű, fehér kavics simul a talpad alá. Hűvös még, hiszen a nap nemrég kelt fel, de kellemesen simogatja, masszírozza a talpad, ahogy lépkedsz előre. A gömb alakú zöldek egyre sűrűsödnek, közöttük egy-egy apró termetű fa, mind más-más árnyalatú, és ameddig a szem ellát, hófehér kavics, amiben apró szabályos csíkok futnak. A csíkozott területre lépsz az útról, és bejárod a kertet. Gyönyörködsz a színpompás kerek bokrokban, és a szürke szikladarabokban, amelyek szigetekként emelkednek ki a hófehér térből, amely akárcsak egy békés tenger, szelíden öleli körbe őket. Olyan jól érzed magad. A nap korongja, mintha narancssárgába fordulna, ahogy rád ragyog. Nézd csak, valaki közeledik szemből. Egy narancssárga ruhás, kopaszra nyírt szerzetes jön feléd. Amikor hozzád ér, elmosolyodik, a hasadra mutat, majd a mellkasa előtt összezárja a két kezét. Könnyedén meghajol előtted, és tovább megy. És te tudod ösztönösen, hogy mit kell tenned. Te közben ki akarsz valamit próbálni. Meglátsz egy gerebjét az egyik apró fa mellett. A kezedbe fogod. Érzed a fa simára gyalult sejmes nyelét. Belemártod finoman az apró kövekbe, és magad után húzod. Elmosolyodsz akár egy gyermek, ahogy látod a szabályos barázdákat, amiket magad után hagysz. Most már megállíthatatlan vagy. Körbe gerebjézed a kis szigetet, aztán egy másikat, a lábnyomaidat. Mintákat rajzolsz, hullámokat, köröket, csíkokat, és közben halkan beszélsz. Elmondod, hogy mi az, ami a szívedet nyomja. Kimondod, hogy mire vágysz, mint nő, mint férfi. Mire vágysz szexuális téren, mi az, ami jó neked. Mi lenne, amitől jól éreznéd magad? Ami építeni a nőiességedet, a férfiasságodat. Majd elképzeled, milyen úgy az életed, hogy valóban megéled a nőiességed, vagy a férfiasságod, minden pillanatát.
harmonikus párkapcsolatod és harmonikus szexuális életed van. Lassan megállsz, észreveszed, hogy a kavics tenger makulátlanul fodrozódik a kezed nyomán. Leteszed a gerebjét, és a tenyereidet a köldököd alá, a hasadra teszed. Lelki szemeiddel látod, hogy a szakrális csakrádból áradó, narancsszínű fény megtelik, feltöltődik, és erősebb, mint valaha. És te hálát adsz az univerzumnak, hogy a segítségedre sietett, és megköszönöd a tanítást. Majd újra a fehér kavicsos ösvényre lépsz, hiszen dolgod van, menned kell tovább. Az út most egy magasan ívelő kőhíd felé visz, amelyek körül sárgáló mahónia bokrok virítanak. Rálépsz a hídra, és látod már a talpad alá simuló, langyos kőlapok egy szigetre visznek át. Lassan lépkedsz előre, és magadba szívod a hely varázslatos atmoszféráját. A szigetre érve meg annyi dombot látsz, és ezernyi virágot foltokban, csoportokba rendezve. Felettük karcsú fák, szélesen szétterülő ágakkal és egzotikus levelekkel. Nem csak egy híd van. A szigeten több apró kis átjáró vezet egyik tájegységről a másikra. Kíváncsian haladsz az úton, gyönyörködsz a sárga minden árnyalatában játszó virágokban. Egy kisebb belső tóhoz érsz, melynek közepén egy kőmedence áll, mellette egy bambusz ödör. Közelebb sétálsz. A kristálytiszta vízben aranyhalak úszkálnak, és ahogy észreveszed, vidáman ficánkolnak előtted, mintha arra kérnének. Eresz minket a nagy vízbe a többiek közé, és kívánj valamit. Kívánj! Kívánj! És te elmosolyodsz. Könnyedén megmeríted a vödröt a vízben, és az aranyhalak beleúsznak. A kis híd szélére sétálsz, és megállsz a mohos talajon, a fénylő nádak mellett. Óvatosan a vízbe meríted a vödröt. A halak kiúsznak a tóba, és te közben kimondod magadban. Szembesülök a saját árnyoldalammal, és olyannak szeretem magam, amilyen vagyok. Kimutatom az érzéseimet, és megélem az érzelmeimet. Nem folytom el a negatív érzéseket. Megélem és elengedem azokat. Nem bántom magam az elfolytással. Nem csapom be magam pótszerekkel, ha lelki fájdalmat érzek. A Jóisten szeret engem. Az univerzumban helyem van. Fontos, értékes emberi teremtmény vagyok. Majd védj egy jó mély lélegzetet,
és még kifújod a levegőt a melled alá, a gyomorszáj magasságában magadra tapasztod a tenyereidet. Érzed, ahogy az életenergia feltölti a napfonat csakrádat, ami napsárgán ragyog, akár a legszebb virág. Megköszönöd a tanítást, és folytatod az utadat tovább. A kőlapokkal borított út átvisz egy íves kis kőhídon, és egy zöldellő ligetbe vezet. Egy igazán puha, mohalepte úton jársz, amelyet alacsony, lábszár középig érő bambuszkerítés kísér, amerre mész. Vízcsobogást hallasz, sietősebbre veszed a lépteidet. Már hallod az aláhulló víztömeg morajlását. Érzed az ajkadon a levegőben lebegő vízpára édes ízét, és az arcodon a hűsítő permetét. A fák magasan föléd nyúlnak, a zöld minden árnyalatában tündökölnek. Még sosem láttál ennyi színfoltot, ennyi harsogó életigenlést. Lassan haladsz a fák között, amikor meglátod a vízesést. Magasról zúdul lefelé, lépcsőzetesen, az alatta csillogó szürke köveket ragyogóvá varázsolva. Csak állsz és gyönyörködsz az aláhulló vízcseppek szikrázó fényében, és a lábad előtt csillogó tó zöld, vidáman fodrozódó vízében. Mély lélegzetet veszel, a víz hívogat, tudod, hogy mit kell tenned. Lemosod magadról a negatív energiákat, és minden olyan érzést, ami megbetegít, ami visszatart, ami gátol téged. Lassan besétálsz a vízbe. A meder sekély, nincs mitől tartanod. Az első lépéssel bokáig gázolsz a kellemes, testmeleg vízbe. Majd szép lassan térdig, csípőig, derékig merülsz. Aztán legugolsz, hogy teljesen ellepjen a víz. Ha biztonságban érzed magad, teljesen elismerülhetsz. Sőt, lebeghetsz a vízen. Hallgasd a madarak énekét, a víz csobogását. Mondd ki hangosan. Megbocsátok mindenkinek, aki valaha bántott, vagy fájdalmat okozott nekem. Megbocsátok magamnak is, amiért oly sokszor bántottam és büntettem magam. Elengedem a félelmet, a fájdalmat. Elengedek minden rosszat. Szeretem és becsülöm magam. Szeretem a világot. Szeretem az embereket. Szeretem az életemet. Megtisztulok most. Testem és lelkem is patyolattiszta már. Ha befejezted, végy egy jó mély lélegzetet, és ahogy kifújod a levegőt, tedd a két kezed a szíved fölé, és szívd magadba a zöld táj friss energiáját, az isteni szeretetet, az égi áldást.
lásd magad előtt, ahogy a szívcsakrád fénye s maragdzöldben ragyog, és a fénye beborítja az egész testedet. Csak lélegezz jó mélyen, és végezetül köszönd meg a tanítást. Majd felfrissülve folytatod az utad a ligetből. A talpad alá farudacskákból álló út simul, mintha meg annyi apró új masszírozna, ahogy jársz. Nagyon kényelmes, újszerű érzés. Jó kedved lesz tőle, ahogy a göcsörtös úton sétálsz. A körülötted lévő táj változik. Egyre másra kék hortenziák tűnnek fel, amelyek egyre sűrűsödnek. Közelebb lépsz hozzájuk, finoman végig simítod a virágok hatalmas kék fejét, amelyekről friss vízpermet pereg alá. A hortenziák egyre sűrűsödnek, majd lugassá rendeződnek, amely akár egy kék alagút valahová vezet. Álmélkodva lépsz be, sosem láttál még ehhez fogható varást. A lugas enyhén kanyarog, a virágtengertől nemigen látni, hová vezet. De legbelül tudod, érzed. Lassan világosodik az alagút, és a hortenzia út egy kicsiny teaházhoz vezet. Oldalfalai kazettás fából épültek, az ajtó alacsony, ösztönösen lehajolsz, ahogy belépsz. A lábad alatt puha gyékény, a szemközti falon egy tekercskép. Leülsz a gyékényre szemben a képpel. Egy japán dalnok látható a képen, ahogy énekel. És akkor megérzed az illatát. Melletted egy kis asztalon hengeres teaportartó van. Mellette egy kisebb üst, forró vízzel és egy csésze. Porrá őrölt zöld teát teszel a csészétbe. Forró vizet öntesz rá, és az oda helyezett kis bambuszseprővel összekevered. Nézed a képet, és közben magadba szívod a gőzölgő te a finom illatát. Majd beszélni kezdesz. Elmondhatod itt mindazt, amit még soha senkinek sem mondtál el. Amiről mindig is azt gondoltad, hogy ezt nem mondhatom el senkinek. Hidd el, itt az idő, hogy kimond végre. Itt elmondhatod most mindenkinek. Ne tartsd többé magadban. Szabadulj meg tőle, szabadítsd fel magad. Miután végeztél, három lassú kortyal itt ki a teádat. Aztán tedd le a csészét, és helyezd a tenyeredet a szedcsontod közötti részre, a torokcsakrádra. Lásd, ahogy a kék hortenziák, égkék színe életerővel tölti meg a belőle áradó kék fényt, amely nem csak a torkodat, de a légcsövedet és a tüdődet is kék fénnyel borítja be. Szív tele a tüdőd virágillattal és szabadsággal.
majd köszönd meg a tanítást, és indulj tovább. A közérzeted egyre jobb és jobb. Talán úgy érzed, hogy éveket fiatalodtál, és egyre egészségesebb vagy. A nap már lemenőben van, alkonyodik. A harsogó zöld színű erdő véget ér, és egy újabb kis hídon kell átkelned, egy tiszta vízű patak felett. Az út ezüst szürkévé válik. Ezúttal nagyobb kerek, sima felületű kavicsok gördülnek a talpad alá. Az út két szélén fedeles kőlámpások, mindben halvány gyertyafény pislákol. A talajszinten ibolyák, mélykék szirmuk szőnyegszerű foltokban ér össze. Föléjük juharfák hajolnak, és kaméliák. A virágillat bódító, az alkony kellemes levegője simogatja a bőrödet. A kőlámpások vezetnek, és úgy érzed, a világ végéig el tudnál sétálni ebben a meseszép környezetben. A szürke út lassan egy öbölhöz vezet. A parton bambusz stég, rajta meg annyi rizspapírból készült úszó lampion. Négyzet alakú, arasznyi lámpások ezek. Mellettük egy kis kőedényben pislákoló tűz, egy pohárban gyújtósnak való vékony nádpálcák. Az alkonyat sötétkékre színezi a tóvizét, a horizont türkizes lilába fordul, és ahol az ég találkozik a vízzel, visszatükröződik a bíborba forduló napkorong fénye. Megfogsz egy pálcát, és begyújtod az első lámpást. A víz fölé hajolsz, és a lámpást könnyedén útjára engeded. Közben kimondod magadban. Mostantól hallgatok az intuíciómra. Hallgatok a belső hangomra. A lámpáson keleti írásjel jelenik meg, és mintha egy láthatatlan kéz meglökné, elindul a nagy kékség felé. De a következő lámpásért nyúlsz. Meggyújtod a kanócot, és az elsőhöz hasonlóan útnak indítod. Közben így szólsz. Képes vagyok látni és belátni dolgokat. Ezt a lámpást is vízre teszed, majd a harmadikért nyúlsz. Kijelented. Dolgozom a jelenemen. Nem menekülök a jövőbe. És vízre ereszted a lámpásodat. Aztán sorra begyújtod a többi lámpást, és mindet egy-egy üzenettel küldöd el. Fontosak számomra a saját céljaim és álmaim. Nem félek a jövőtől. Megnyílok a jelennek, a szeretetnek, az égi fénynek. Sírok, ha kell. Megtisztítom magam minden negatív energiától és érzelemtől. Hallgatok az álmaimra. Figyelek az égi jelekre, az élet rezdüléseire. Miután minden lámpásodat a vízre engedted, a tenyereidet a homlokodra, a két szemöldököt közé teszed és látod, amint a homlokcsakra lila fényét,
tömény életerő járja át. Szikrázva ragyog, fénye szebb, mint valaha volt. Még vetsz egy pillantást a tóvizén imbolygó fényekre, és elindulsz a szürke úton, az utolsó állomás felé. Az út most felfelé vezet, egy lanyha domboldalon, egyre feljebb és feljebb megyünk. Esteledik, de így is látszik, hogy a hegyvidék fáit lila virágok borítják. Ennyi lila szín nincs is a világon. Nem is tudod, milyen virágok, annyi féle vesz körül. És ahogy az ég felé nyúlnak, olyannak tűnnek a fák lombjai, mintha a felhőkbe kapaszkodnának. Az út egy kőlépcsőhöz ér, ami kacskaringósan, sziklákkal körítve visz egyre meredekebben felfelé. A felhők fölé érsz, ez a sötétben is látszik. Elképesztő látvány tárul eléd. Talán ilyen lehetett a teremtés előtti világ, gondolod magadban, és elmosolyodsz. A fehér paplanok felett lilás, tiszta, éjsötét ég parányi csillagokkal. A levegő hűvös, de nem fázol. Úgy érzed, átjárja a tisztaság minden egyes sejtedet. Erős vagy és egészséges. De van még egy feladatod. Odafent a hegytetőn meglátod a meredély szélén a kis asztalt, és rajta egyetlen lámpást. Hatalmas, embermagas lámpás ez, amelyet neked kell begyújtanod. Egyetlen pálca van mellette, és egy kőedény lobogó tűzzel. Begyújtod a kanócot, és megvárod, amíg a lampion megduzzad a meleg levegővel, és lassan emelkedni kezd. Még tartod, engeded, hogy teljen, melegedjen, és kimondod az utolsó mondatokat. Köszönöm, Istenem, hogy vigyázol rám. Hálás vagyok mindenért, amit kapok, és amit megélek. Köszönöm a szeretteimmel töltött időt, az egészséget, a tanítást, az életet. Veszel egy jó mély levegőt, és miközben kifújod, útjára engeded a lampiont, ami lustán emelkedik fel a magasba. A fejed tetején felragyog a korona csakrád. Lila fénye csak úgy szívja magába az univerzum energiáját. A lelkedet átjárja a rád ragyogó csillagok és az isteni szeretet fénye. Csak lélegezz jó mélyen. Halk nyikorgást hallasz a hátad mögött. Tőled nem messze megjelenik az ajtó, amin át idejöttél. Még egy utolsó pillantást vetsz az égbe emelkedő lámpásra, és a gyönyörű, felhőkbe burkolódzó világba. Majd megfogod a kilincset,
és benyitsz az ajtón. Az ismerős csiga lépcső ott vár téged. Látod a falépcsőket. Az ajtó becsukódik mögötted, és te szép lassan elindulsz felfelé. Újra érzed a fa erezetét a talpad alatt. Látod a falban pislákoló apró lámpákat. Egyre energikusabbnak, frissebbnek érzed magad, ahogy felfelé haladsz. Jössz egyre feljebb és feljebb, míg nem eléred a felső ajtót. Nagyot sóhajtasz. Lassan kilépsz az ajtón, és érzed, hogy nem ugyanaz az ember vagy, aki elindult ma innen. Megtisztulva, életerővel telve, békével a lelkedben, és boldogsággal a szívedben kezdesz ébredezni. Csak lélegezz jó mélyen. Lassan érzékeled a végtagjaidat. Hallod a légzésedet, a környezeted apró neszeit. Arra kérlek, hogy mozgasd meg egy kicsit az ujjaidat, a lábaidat, a nyakadat, és szép lassan kezd el visszahozni a figyelmedet a szobába. Tudatosítsd magad a testedben. Ha úgy érzed, hogy pihenésre van még szükséged, akkor lazíts tovább. De ha készen állsz rá, kinyithatod a szemed. A mai utazás véget ért.